Sziasztok, én Marian vagyok, kövess be a csatornámat, hogy minél több tartalmat láss, és most készítsük el közösen a meggyespítét. Ha most már itt van a megy szezonnak az ideje, akkor nagyon sok mindenre ugye tudjátok használni a meggyet, és nagyon-nagyon finom tud lenni ilyenkor. Most én úgy fogom csinálni, hogy hűtőbe fogjuk betenni, és hidegen fogjuk enni a meggyespítét, mert nagyon-nagyon meleg van. Ilyenkor emberpróbáló feladat, ilyenkor a sütés, főzés a konyhában, de utána nagyon kellemes tud lenni, amikor tényleg azt a kis hideg meggyes kockát megeszitek, és nagyon fel tud frissíteni. Én nem szeretem nagyon sok cukorral, én szeretem, hogyha savanykás is megmarad a megynek az íze, és itt én most egy nagyobb adaggal készítek, mert a családnak készítek most meggyespítét, és 1 kg liszthez tettem egy 400 g vajat, vaníliás cukrot, 4 tojást, én fehérjével együtt szoktam, és egy csomag porcukrot, ugye a porcukornak ugye az nem annyira édes, mint a kristálycukor, és teszek majd még hozzá tejfölt. Én most egy nagyobb tepsivel és egy közepes méretű tepsivel fogok sütni, viszont az almáspitét a csatornán megtaláljátok, és ott ugyanazzal a tésztával meg tudjátok sütni ezt a meggyespitét is, és az egy közepes méretű tepsihez van ott minden leírva, és akkor ott látjátok jobban az arányokat, vagy pedig a leírásban majd fogom beírni, hogy itt mennyit tettem bele, miből mennyit tettem bele, és ezt tudjátok akkor felezni, és akkor ez egy kicsit közepes méretű tepsihez jó, viszont ha marad, nekem az nem okoz problémát, mert ugye a gyerekek imádják csinálni ezt a kis fahéjas kis sütiket, és azt ugye mindig ebből a tésztából szoktuk készíteni. Az a lényeg, hogy amikor beleteszed ugye a liszt, a tojás, a vaj, a tejföl, a sütőpor és a porcukor, olyan tésztát kell kapnod, ami jól gyúrható, nem ragad, könnyen tudod nyújtani, könnyen tudsz vele dolgozni, és megmondom őszintén, hogy nem tudom pontosan, hogy miből mennyit szoktam tenni, már úgy érzéssel szokott ez történni, de leírom ennek a tésztának majd az összetevőit, és mondom, az almáspiténél meg tudjátok nézni, hogy akkor egy kisebb tepszihez miből mennyit tegyetek bele. Mikor jó összegyúrtátok a tésztát, én itt ezt nem szeretem géppel csinálni, mert ugye a kéz melegétől felmelegszik a vaj, és könnyebben gyúrod meg, hát belemegy a tésztába a szeretet így, és amikor jól összegyúrtátok, én most itt ki fogom hozni a deszkát, ki fogom borítani, mert sokkal könnyebb úgy összedolgozni. A deszkát azt lisztezzétek ki egy picit, és borítsátok ki a tésztátokat, és szépen kezdjétek jól összedolgozni, és amikor már szépen összeállt a tészta, ugye a vaj is felmelegedett, akkor ugye szépen össze tudjátok gyúrni, és ameddig a tölteléket, a meggyet tölteléket fogjuk készíteni, addig folpakba csomagolva be fogjuk tenni a hűtőbe, hogy egy picikét hűljön vissza a vaj, hogy tudjuk majd ezt a tésztát nyújtani. Itt már látjátok, hogy milyen szépen áll össze a tészta, és akkor ebbe a tésztába volt 1 kg liszt, egy olyan 40 deka vaj, 20 deka tejföl körül, 4 tojás, és az 1 csomag porcukor, 2 csomag vaníliás cukor, 2 csomag sütőpor, viszont amit mondtam is, hogy ez a lényeg, hogy a tésztád, ez egy gyúrható tészta legyen, ami nem ragad, és könnyen tudsz vele dolgozni. Közben itt van a kimagozott megy, amire teszünk cukrot, ez ízlés kérdése, ki mennyit szeretne rátenni, én kevés cukorral szoktam,
és nagyon jó savanykás a meggyünk. Szoktam rátenni egy pici fahéjat és egy nagyon pici szegfűszeget, és szoktam még beletenni lisztet, mert ugye ez segít abban, hogy összefogja a meggyet, és amit kienged a levet, azt a liszt egy picit úgy meg fogja kötni, és olyan kocsonyás lesz, és nagyon jó finom lesz utána. Ezzel jól átkeveritek, és hogyha kész, akkor be tudjátok már tenni ugye a tésztánkra. Valahogy nálam nem alakult ki ez, hogy mérek a sütés során, és nem tudom, úgy érzéssel szoktam beletenni a dolgokat, és a meggyel is így vagyok, hogy látom, amikor teszem ugye a tésztára, és hogyha marad, nem baj, mert egy hideg megylevest akkor gyorsan feldobok belőle, és kész is. Itt előkészítjük a tepsziket, egy nagy tepszibe és egy közepesbe teszem most én, kivajazod, kilisztezed, a liszttel együtt jól körbeforgatod, és ugye a felesleget azt így a deszkára visszaborítod, és elkészítjük a sütinek az alját, azt beletesszük mindjárt ide a tepszibe, és rá fogjuk tenni a tölteléket, de még mielőtt a tölteléket ráteszed a tészta aljára, nagyon fontos, hogy a tetejét is csináld meg, mert nem szabad, hogy a tésztán álljon a megy, ne ázzon meg. Tényleg tedd bele a tészta alját a tepszibe, tedd rá a meggyet, aztán rá a tetőt, megkened tojással és mehet, és a sütőbe is ne álljon. Minél hamarabb, ugye a másik, addig most nekem várni fog, addig nem is fogom elkészíteni se a tésztát, semmit, mert nem akarom. Tehát szeretem mindig, hogyha azonnal megy be a sütőbe, és nem áll ott a tésztán a megy, nehogy nekem megáztassa. Itt, mikor szépen megvan a tésztátok, én rá szoktam tekerni így a sodrófára, és azzal szoktam áttenni. Én nem vagyok még ilyen profi nyújtó, én nem tudom ezt nagyon ügyesen csinálni, de rajta vagyok, hogy minél jobban sikerüljön, hát majd egyszer talán ráérzek erre is, hogy hogyan tudom majd szépen kinyújtani pontosan. Én rá szoktam tenni néha a tepszit, körbevágom, és akkor megvan az a méret, ami nekem kell, és utána szoktam így feltekerni, és akkor szépen csak átteszem. A tésztára is tegyetek lisztet, hogyha a megyből jön még ki lé, akkor ezt is felfogja, ha ez megtörtént, akkor már mehet is rá majd a megy, de ugye persze előtte csináljuk meg a megyes pitének a tetejét is, ezt is jól gyurmázzátok át, a tésztát. Itt láttátok, hogy én a nagy tésztát próbáltam úgy elvágni, hogy egy kisebb és egy nagyobb darabra, hogy a nagy tepszibe akkor ugye a nagyobb tészta került, és ugye azt megfeleztem, és abból készítjük most itt a sütinek a tetejét. Hát látjátok itt is, hogy ott beraktam egy darabot, itt levágom, és ráteszem mindjárt a tepszit, és körbevágom, és akkor megvan nekem az a méret, amire szükségem van, és így szépen át tudom tenni. Nekem nagyon szereti a család, hogyha nagyon sok a töltelék, nagyon vékony a tészta és kicsi, viszont én szeretem, amikor ugye a megynek a leve is ottan sül, és ott a tészta felszívja, én nagyon szeretem a sütinek a szélét. Amikor itt teszitek át a meggyet, azért csöpögtessétek le, nyomjátok ki a levét, nekem nagyon-nagyon lídus ez a megy, és itt látjátok, hogy azért elkerül bele elég sok megy a másik tésztához, még a másik sütihez fogok még majd hozni meggyet, ugyanígy be fogom cukrozni és fűszerezni, amit láttatok, hogy fahéjjal és szegfűszeggel. Itt rátettem közben a tetejét, itt szeretem így lenyomkodni, ott a széleket, mert amikor jön ki a lé, akkor az ott felszívja a tészta, és én azt nagyon-nagyon szeretem a süti széleket. Itt, ha ez megtörtént, és rátettétek a tetejét,
tojás sárgájával megkenitek a süteményt, és villával megszurkáljátok, és már tehetitek is be azonnal a sütőbe 180 fokon, alsó-felső sütés, nem kell légkeverés, és egy olyan 43 percre tettem én most be, de figyeljétek, mert amint szép színe van, és látjátok, hogy úgy a végen és szépen megsült, akkor már vehetitek ki, tehát lehet, hogy egy 35 perc múlva már azért érdemes lesz figyelnetek. Itt beálltam a sütőt, 43 perc, alsó-felső sütésnél látjátok, hogy milyen szépen megsült, és ott a szélén, ott szinte ott bugyog a megy. Én nagyon-nagyon szeretem ezeket a széleket, amikor ott kisül. És utána tegyétek hűvös helyre, hogy tudjon hűlni, és én most ezt, mivel nagyon-nagyon meleg van, amint kihűlt, be fogom tenni a hűtőbe, és hidegen fogjuk enni, és már alig várom, hogy kihűljön. Jó étvágyat hozzá!